fog engem tanítani Stumpergast trükkökre. Így van, hello. Átanítom ezt a undorító a legjobb skinre, ami létezik az univerzumba. Nem. Erre. Laptopra. Tomó, van bírom. Izém. Legjobb skin. Van egy csajom, nem tudom. Hívjál már meg! Mennyi friended van? Meghívtalak, te... Mennyi friended van? Miért? Hívd meg az összeset! Hívd meg az összeset! Offline-ok nagy eszünk. Hogy offline? Hát, hogy nem játszanak. Na, akkor az első trükk az a clutch. Oldal clutch. Akkor kezdjünk mondjuk a falon átbagolással. A falon átbagolással. Én sem adom be mindig őket, de figyelj. Oké, fogod, pontosan az X-be kell menni, figyeld, az X közepébe. Ez hogy a francba csinálni? Az X közepébe, figyeld, itt nem. Mi van? Az X közepébe. Ez egy bug? Igen, így. Nagyon szépen be lehet őket adni. Na, és akkor jöjjön a... De nem tudom! Micsoda, De nem fal tudom! felett átbagolás, mondjuk figyeld, fogod, éppen most mondjuk be, ilyenkor kell Na. Nem, inkább én tanítalak téged. Nem. Na, a következő... De hol? Tanítottam. Na, itt vagyunk. Akkorra. Akkor a következő a fal felett átbagolás. Az egy kicsit nehezebb, mint a De én a másikat csak tudtam beadni. átbagolás. Hát igen. Szóval egy per nulla neked. Na, fogod. És ide jössz, nézzed. És nem, de azért kell egy kis szerencsés hozzá. Az előbb ott lesüppettél a padban. Gyere már, Robi! De nem normális. Hát de jó van! De állíts már meg! Nem állítom. De nem, szeded le. Ilyen 8 évet van. Itt vagyunk. Itt vagyunk. Friend. Robi itt kockáztat engem. De ne verjed már az asztalomat! Hogy ez a falon átbagolás, az nekem sem nagyon szokott sikerülni, de azért tedd már le a leírásba a csatornámat. Nem. Tedd már be. Nem promózok. De Áldexbe csinálják. Na figyelj! De az Árdex az unokatesen, te már egy ismeretlen gyerek vagy. Na figyeld! És ki kell jönni. No way! Én nem tudom. Gyere már át. És akkor ezzel kapcsolatban úgy nagyon megy. Luf vagy. Jó, gyere már! Te úristen, de csicska vagy. Nem. Nincs jó. Na, akkor na itt is vagyunk, és a következő a clutch lesz. Felvettem Tomónak azt Vagy mi legyen? szakadt Mi legyen? idejét. Oké, a következő a clutch lesz, nagyon figyelj. Általában úgy kell, hogy kijössz ide. Figyelj itt a lubat. És de hallod, olyan csicska vagy, te meg veled vagy. De figyelj, Következő mi legyen? De ne es már le direkt, téged tanítanak. jó. Téged tanítanak. Luf tanítja a mestert. A mester vagy abba akartad? Nem. Aha, de nem tudod. Nem, az hogy... Tokris már onnan a fejedben, nem látok semmit. Nyomni fogom is. Lépszőn. Aha. Az micsoda. A majomot. Fogod. Na, és akkor fogod. Ide állsz, és most meg. Látom. De nem igaz! Megérkeztünk. Csak nekem 5% volt a telefon. De nem sem nem lesz a háromból. De, ja, ez ilyen teszt? Következő a középső klács. Csend. A középső. De én nem is próbáltam meg a klácsot, okos.
Kimi Jubi. Akkor a következő a klancs. Nem. Próbáld meg. Nem akarod? De megpróbálom. De szerintem te nem tudod. De tudom! Most a most beadod, kapcsolod. Ó, jó. Akkor mindent bele kell adni. Nem most. De szar. De majdnem! Szerintem simán De nem kell Facebook értesítést! Szerintem a simán beadtam, csak nem Te majom. csinálj, most elblokkolok. Persze, fiam. Hadd mutassam. Ne! Elindultam. Tomó. Tudtad, hogy vannak nubok a világon? Rajtad kívül. Figyelj, hadd magyarázzam. A nézőid. Hadd magyarázzam. Ha most beadod, Igen. Mindjárt. Itt nem merem. ahogy beadod, csak a fónszegezet. Akkor 4-ből 0. Nagyon fél volt. Hol bele? Azt szerintem még egy szabban fog menni. Ezt én bevallom, ez nekem. Azért mondok ki. Én pro. De attól valaki pro lehet. Ha falonálpagolás egy bírod benni, a falon nem bírsz átmenni, a fal mellett nem bírsz átmenni, nincsen hol volt. Dupla falas látod, nem bírsz átmenni. Figyelj! És akkor jön a... Látom. Hagyjuk ezt a falon át, úgy is tudod, nem tudod. Tomó, hívlak. Nem. Fogad már el! De hívlak. Nem érdekel. Hívlak. De normál partiba hívsz. Nem, hívjál. De majom, normál partiba hívsz. Te nem vagy normális. A legjobb a normál pont. Várjál. Valamit oda akarok írni. Mit csinál? Béla. Sem. Lehet írogatni? Lehet. 1, 0. Nekem. Hagyjuk ezt törölki. De ezt hogy kell amúgy? Ja! Nem tudtam! Fogad. Gyere már! A majom. De gyere ide! De mi? Nem jövök, mert az normál gép, te majom. De hívjál meg mindenkit! Jó. Úgy egyszerűbb. Nem, a ninját! Gyár! De nem a ninját! Bejött valaki, siessé már! Bejött valaki, te ma... De... Tomó bronztasz fiú. De. Baba, akkor te elindítottad? Baba, Mi? megyek egy gyerekkel. Jó. Akkor megyek az egyik nézőbe, addig te ott szerencsétlenkedj. De nem, én ilyen tök prókkal mentem, ilyen aranyhelyezésűek. Az a csirkébe. De Brawl Stars nem is tükrözök. Szülyesség. De én aztán pörgezve én nagyon félek a karakterektől. Hát, ki tudja, hogy le akar-e boxolni, vagy ilyenek.
nagyon félelmetesek. Itt van a Ponni is, és nem akar ütni. Lehet a kis tesóm az. És ilyen pro player lett. Tudom. Nem is ér nekem, hanem... Nem. Nem akarok játszani. Jó, bronztárcozunk. Nem bronztárcozunk. Ha ne? Nem tudom, hogy kell nem bronztárcozunk. De a tableteden. De én tudom. Na, elköszönök. De elköszönök. Köszönj már el. Elköszönök. Figyelj. Jó, ez normális. Ja. Nekem szoktak. Ugye megmutatom, hogy Tomo mit művel. Tomo, bemutassam a nézőknek. Ez normális. Ja. Úgy. De nem olyan. Nem magamat akarom mutatni. Az normális. Az ott. Ott van Tomónak a gépe is. Jó, ennyi volt az a mai videó, hogyha tetszett, nyomját. Jó, te browserzottunk ma. Jó. Ennyi volt a mai videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok De fel. ne, köszönj már el! Csak belépünk a browsersba is. Nem. Külön videó. Ja. Jó. Hát, a bajom. Jó. Akkor nem volt ennyi. De akkor is iratkozzatok fel. Brawl Stars videó. Minek? De azt hittem, ez. Ez egy Brawl Stars videó lesz. Ez a legjobb zene. Ez mi? De mi ez? It's time to level up. Mi van? Ez mi volt? Nem a Brawl Stars-os képet adta be. Aztán nem azt a kis fúrós embert. You can't make me. Tudod, a egeret. Ugye befrendelni. Robika 1, 2, 3. Edgar. Ki írogat? Paul. Ki? Nem. Nem azt, hogy csak Edgar az jó. Ki a? De bejött valaki? Ó. Boring. Igen. Hello. Woo. De már! Én nem akarok fele. Ez a nevem. Tomó. Nézd meg. There is no death. Nézd meg. A change of worlds. Nem látsz? Én pro vagyok. Hallod, mindjárt kigyűlik Frank. Tomó, nézd ide. 60 nem is kigyűlik Frank. Mi? Jó vagyok. Utána kapom Mortist. Mi? Akkor írd be ezt a izét. Let your spirit soar. Nem a QR kód. Na, itt vagy. Jó. Rendelj be. Jó. De nem. Hi, Sugar and Spice. Nem. Jó, akkor hívjál meg. Give me some sugar. Na, oké, ott vagy. Hol? Gyere, ott vagy te. Itt vagy? Én Hol? izével vagyok. Várjál, én
Ellie gyerek. Let's go. Gyerok. Hol vagyok én? Rendelj már vissza. Hogy? Let's do this. De jó, nekem kikapcsolt a gép. Fejezd már be! Van is én. De nem érdekel. Van izém. De hogy kell téged befrendelni? Egyszerű QR kód leolvasó. Jó? Strong. Mutassam a QR kódon. Ő a QR kód. Gyere már. Csináld! De nem a... Tomó. Megcsinál. De nem a... Te QR kódot kell. Hol kell be? Hol van a leolvasóid? A leolvasóid. Az. Vagy le tudod olvasni a QR kódot. Ja. Jó? Ez. Igen? Gyere. Csináld meg a QR kódom. Fotózza már le! Facebookon bejelöl Judit néni. Gondolom. Fotózza már le! Akkor máshoz. Megpróbálom máshoz. Kamera. Átvágom a színet. De Robi, válts már vissza a kamerára. Mire? A kamerára volt. QR kódra? Guided by the spirits. Aha. A kezem fotóz meg. Ja, ott. Mi a bajod? Mert a lehet... Tomó, nekem még megy a videóm! Jó. Ez mi? Lehet ikont változtatni. Bullost. Ez jó. Meg... Jó, de hogy játszunk? Hogy? Meg ilyen ezért. Elnövetek. Hogy kell? Nem tudja. Fent van King. A Ádi. Gyere Ádi. Te is. Gyerünk. Gyerünk. King. De nem az vagyok én. Ki vagyok? Tomó. Fight for my answer. Zöld a nevem. Zöld a nevem. De most gondolom, milyen... Te mi ez? Hogy kell téged nézni? Mindegy. Akkor játszunk. De hogyha itt van, akkor ezt nem Akkor mi van? Jó. Kidobok mindenkit. Jó. Megyünk. Játszok. Bó. Mi? Nem vagyok Frank. Te miért dobott ki?
fékel? Tudom, hogy csak mennyi érzém van? 4. Na, látom, de... Hogy kell téged beízelni? Hogy? Én nem tudjam. Tomó! Van egy ilyen Nita. Ez nagyon menő szerintem. Van 40 gemem. Nem! I am a creature of the night. Jó. Nincs is Mortisom. De miért felelsz? Ki van fent? Ki a... Jó, akkor nézni fogom. Azt a izét, aki fent van. Nézem. És Mortiszor? Jó van, nekem is van, jó? Mutatom. Nem. Mutatom. Te meg volt, kicska. Mutatom. De engem nem, az nem érdekel. Mutatom a Mortiszom. Nem érdekel. Engem hol érdekel a te Mortiszod? Ezért minden skinem megvan. Vagy mindjárt megyünk ki a pályára, Robi. Vigyák telefont. Azt is videóztatom. Figyelj. Tomó. Csinálunk egy kis videót? Jó, csináljuk. Ez külön. Nem. Ez a null stars. Kicska, meghalsz. Ez még mindig a gagyi Brawl Stars. Szerintem sziasztok, és a mai videóban Focis videó. jó, a következő egy focis videó lesz, és addig is sziasztok. Én voltam Robert, és itt volt velem Tomó 1001. Sziasztok!